Ez a videó az Ideológiák Tárháza és Fodor Gergő, azaz Mucskó közös produktuma. Könyveinket megvásárolhatjátok az itwebáruház.hu oldalon, vagy Gergő könyvét a morningstarpublishing.hu oldalon. Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! A mai videóban a szlovák fasizmus témáját fogjuk elővenni, azon belül Jozef Tiso szlovák köztársaságát és a tiszói történetet megelőző Andrej Hlinka féle szlovák néppárt témáját fogjuk boncolgatni. Maga a szlovák téma miatt sem lesz egyszerű a történetünk, na meg persze, hogy ez a szlovák fasizmus vagy az Andrej Hlinka féle eszmeiség mennyire tekinthető egyáltalán egyedi és függetlenül kibontakozó ideológiának. A szlovákokkal kapcsolatban előzetesen két dolgot jegyeznék meg. Első pont. Egy fiatal ország, mely először a 20. században létezett, és egy fiatal nemzet, mely öntudatra a 19. század második felében lelt, értelemszerű, hogy keresni fogja magát a múltban, keresni fog magának úgymond történelmet. Viszont a szlovák történetírók által megírt őstörténet egyáltalán nem bizonyos, egyáltalán nincsenek konkrétumok, főként sejtésekre, nem bizonyítható összefüggésekre alapozódnak. Saját véleményem szerint Szamó fejedelemsége, mely inkább törzszövetségnek nevezhető, és Svatopluk Nagymoráviája nagyjából annyira tekinthető Szlovákia elődének, mint mondjuk a magyaroknak az avarok. Annyi összefüggést az utóbbi mellett is lehet találni. No, ebben az esetben viszont az a teória, hogy ők előbb itt voltak, tulajdonképpen megbukik, hisz akkor nekünk az avarok a testvérnépeink, vagy akár az elődeink is, akik előbb a Kárpát-medencében voltak. Tehát ebben a szlovák úgymond őstörténetben bizonyosságokat találni nagyon nehéz, mind a régészeknek, pláne a történészeknek is, úgyhogy én sem mennék bele bővebben, na pláne nem tennék állításokat. Második pont. Az azonban tagadhatatlan, hogy a felvidéken a magyarsággal együtt is éltek szlávok, szlávajkú népek. Alapvetően két felvidéki szláv népcsoportról lehet beszélni, hornyákokról, vagy a hegyi tótokról és a síksági tótokról. Félreértés ne essék, a mai Szlovákia területét közel sem tette ki ez a két tót népcsoport lakhelye. S maga a felvidéki szláv nyelv, mint ahogyan a magyar, ahogyan a germán, ahogyan az angol szász, vagy bármelyik nyelv évszázadok, évezredek alatt meg annyi változáson ment keresztül. Maga a szlovák irodalmi nyelv megalkotását a 18. század legvégén, jelentősebben inkább a 19. században a magukat szlováknak tartó papság vette szárnyai alá, mint az értelmiség egy fontos, a szlovákok esetében legfontosabb szereplője. A közép- és nyugat-felvidéki szláv nyelvjárás alapján munkálkodtak, a keleti, tátrai, hegyitót, hornyák nyelvjárás az inkább a lengyelhez hasonlít, ugyebár a Tátra keleti részén lévő nyelvjárás pedig a ruszin nyelvvel mutatott erősebb hasonlatot. Tehát mindaddig, ameddig nem alkották meg ezt a szlovák irodalmi nyelvet a 19. századra, egységes felvidéki szláv nyelvjárásról nem lehetett beszélni. Na de térjünk rá ezekre a papokra. Ők elsősorban katolikusok voltak, az evangélikus felvidéki szláv papság ugyanis a cseh nyelvet használta elsősorban, ez a 15. századi huszita felkelőkkel való úgymond folytonosság miatt, és elutasították a katolikus papság szlovák nyelvalkotó törekvéseit. Tehát a vallás is igencsak fontos szerepet játszott a szlávok identitásában. Egészen a 48-as szabadságharc előtti évekig megvolt az evangélikusok és a katolikusok közötti rivalizáció. Azonban mielőtt ezen kritikus pontra rátérnénk, fontos hangsúlyozom egy lényeges tényt, amit sokan elfelejtenek. Történelmünk a tót népekkel közös volt. Együttélésünk nem volt ellenséges. Sőt, közös ellenségek ellen harcoltunk. Megemlíteném egyébként a mai szlovákok egyik történelmi, inkább népiesen misztikus betyár alakját, Juraj Jánosikot, aki például a kurucokkal harcolt a császáriak, a Habsburgok ellen.
A felvidéki szlávok öntudatra virradása hosszú, lassú folyamat volt. Kezdődött a 16. században a reformáció hatására, folytatódott a 18. századi török idők utáni népességmozgással, ekkor került a felvidékre több cseh és több lengyel is, meg annyi magyar pedig az elnéptelenedett Alföldre vonult, majd a század második felében második József alatt a felvidéki szláv értelmiség kis keretek közt ugyan, de elkezdett öntudatra lelni, ennek egyik pontja ugye a korábbi irodalmi nyelv megalkotása volt. S jön 1848. A szlovák történelem írásban egy nagyon fontosnak beállított nemzeti öntudatra ébredés. A valóság azonban inkább az, hogy ez nem a szlovákság nemzeti ébredése, hanem a szlovákok és a magyarok közötti ellentét kezdete volt. A császári udvar ugyanis erősen támogatta ekkor a szlovák értelmiséget, értelemszerűen a magyarok ellenében, kikiáltattak úgynevezett szlovák követelések is, egy szlovák felkelés is kirobbant. Csak hogy ez a felkelés a felvidéki szlávoknak mindössze egy kis részét fogta meg. A nagy része a magyarok mellett foglalt állást. A felkelők csehekkel, azon belül morvákkal és Habsburg csapatokkal együtt tettek ki pár ezer fegyverest. A magyar-szlovák szabadságharcos közös harc emlékezetét a két világháború közötti, majd a kommunista Csehszlovákia alatt tüntették el, egyéb iránt az emberek emlékezetéből is, és a szlovákságba a magyar ellenességet plántálták bele. Hisz hangsúlyozom még egyszer, a szlovákok és magyarok között a 19. századig nem volt ellenséges viszony, ezen évszázadban azonban részben az orosz cári udvar, részben pedig a Habsburg császári udvar agitációja elkezdte szembeállítani egymással a két népet, és ahogy láttuk és láthatjuk mind a mai napig, kezdeti törekvéseik sikerrel jártak. A szlovák értelmiség 48-49-es Habsburg pártiságát a magyar úri osztály lenéző politikával reagálta le, ami tovább mélyítette a feszültséget. A lengyelekkel nem óhajtottak szövetkezni, tartottak attól, hogy a keleti hornyákokat totálisan beolvasztanák maguk közé. Az orosz cárság felé vallási okoknál fogva nem akart a szlovák katolikus papság nyitni, Pécs pedig a kiegyezés után már nem törekedett tovább támogatni a szlovák szeparatizmust. Így hát a 19. század végére a szlovák értelmiség számára a cseh értelmiség maradt Prága, kiknek körében egyébként is egyre és egyre erősödött a Bécstől való függetlenedés óhaja. No, ebbe a politikai törekvésbe tagozódik bele egyik főszereplőnk is, Andrej Hlinka. 1864-ben született egy földműves családba, 1889-ben szentelik katolikus pappá. Fiatal korában az ismert magyar egyházi és politikai személyiség Prohászka Ottokár kezdeményezésére létrejött katolikus néppártban politizált. Mikor azonban a párt magyar nacionalista arculata megerősödött, Hlinka híveivel együtt kilépett és létrehozott egy ezzel párhuzamos szervezetet, a Szlovák Néppártot. Hozzá kell tennem, hogy Hlinka sokkal inkább a budapesti kormány ellen lázongott, s nem pedig a felvidéki magyarság ellen. Lelkészi hivatalából azonban felmentik, s 1906-ban agitáció vágyával 2 évnyi börtönbüntetésre ítélik, a szegedi Csillagbörtönbe kerül, ahol érdekességképpen Kumbélával is találkozott. Elítélése azonban fontos esemény. Szülőfalujának, Csernovának a lakosai tüntetni kezdtek érte. A csendőrök pedig a helyzetet a lehető legrosszabbul kezelték, még akkor is, ha egyes források szerint önvédelemből cselekedtek, belelőttek a tömegbe. Ebből a 7 lövöldöző csendőrből egyébként 5 maga is szlovák volt. Ez a 7 csendőr egyébként nem túl jó hírnévnek örvendett. A tragédiának 15 halottja, 70 sebesültje lett, 40 lakost ráadásul börtön vagy pénzbüntetésre ítéltek. 10. Piusz pápa közbenjárásával Hlinkát szabadon bocsátják. Az esemény azonban táptalaja lett a szlovák nacionalizmusnak és a cseh és szlovák kapcsolatok felerősítésének. És a következő pont már az első világháború, az azzal járó összeomlás, az Antant támogatott csehszlovák invázió és Csehszlovákia létrejötte. Hlinka eleinte támogatta a cseh csapatok erőteljes, magyar településeket is jócskán elfoglaló benyomulását, pár hét elteltével azonban ellenük fordult,
újra alapította a szlovák néppártot, 1919-ben Párizsban pedig szlovák autonómiát követelt, amit a nagyhatalmak képviselői megtagadtak tőle. No de kitől várt Hlinka autonómiát? Valószínűleg attól, aki egyáltalán ezt megadná neki. Akár a csehek, akár a magyarok azok. A Hlinka-féle szlovák nacionalisták magyarokkal kapcsolatos álláspontja nem teljesen egyértelmű. A csehek már ekkor gyakorta magyar ügynöközték, magyar barátozták Hlinkát és körét, köztük a később fontos Wojciech Tukát és József Tiszót is. Elképzelhető, hogy csak egy indulatos válasz volt erre, mindazonáltal elgondolkodtató, hogy a cseh vádakkal szemben a szlovák személyek közül volt, ki úgy reagált, köztük Tiszó, ha választani kell, akkor ők nem csehek, hanem magyarok. Tehát az új Csehszlovákiában sem nyugodott Hlinka, pártja szemben állt a hatalommal, na pláne, hogy az baloldali polgári volt, ami nekik alig ha tetszett. A szlovák néppárt katolikus mi volta, pedig szemben állt a ténnyel, hogy a csehek alapvetően már ekkor az egyik legkevésbé vallásos nép voltak. Ráadásul cseh liberális hivatalnokok jöttek a felvidéki rend megszervezésére, vezetésére, ami a szlovák, mélyen katolikus paraszti népnek sem tetszett, nem csak az anyaországtól elszakított magyaroknak. 1918-ban Hlinka még így fogalmazott. 1000 éves házasságunk a magyarokkal nem működik, ideje elválnunk. Majd 1925-ben így. Mindannyiunk lelkében lobogjon a magyar haza emléke, mert 1000 esztendős magyar uralom alatt nem szenvedtünk annyit, mint a cseh uralom 6 éve alatt. Ez az éles váltás azért történt, mert 1848-tól sok szlovák idealizálta egy csehszlovák állam létrejöttét, ám amikor valóban létrejött és a csehek 1918-tól elkezdték csehesíteni a szlovákokat, a cseh pártiságból hamar az autonómia és a teljes függetlenség gondolata került felszínre. Ha már Hlinka és a magyarok, érdemes megemlítenem Eszterházy János grófot, egyik legnagyobb politikai szövetségesét, kinek Benes csehszlovák elnök miniszterséget ajánlott, ezt mivel azonban csak úgy lett volna hajlandó elfogadni, hogy a magyarság sérelmeit orvosolják, így végül Benes visszavonta ajánlatát. Hlinka pártja a csehszlovák parlamentben is jelen volt, többnyire ellenzékben, mindössze 1927 és 1929 között tudtak kormánykoalíció része lenni. Ezen időben egy óriási botrány kerekedett pártja körül, Wojciech Tuka, pártja egyik tagja ugyanis nyilvánosságra hozott egy záradékot, miszerint 10 év után a szlovák fél jogosult eldönteni, hogy akar-e függetlenséget. Tukát válaszul 15 év börtönbüntetésre ítélik, azzal vádolták, hogy Magyarország javára kémkedett, holott ekkortájt Tuka már a magyar ellenes szárnyához tartozott a pártnak. Itt álljunk meg egy pillanatra, mert Tuka elsőre magyar ellenes szlováknak tűnhet, de nem volt az, csak ezt a szerepet játszotta, hogy terelje magáról a gyanút. Tuka ugyanis egy elmagyarosodott szlovák családban nevelkedett, magyarnak nevelték, eredeti neve pedig Tuka Béla. Egyes források szerint 1922-ig nem is beszélt szlovákul. A vád, miszerint a magyaroknak kémkedett, igaz volt. A Bethlen István féle adminisztráció titkos megbízottjaként felvidéki magyar pártokat pénzelt és titokban hozatott létre újakat, továbbá politikai botrányokat indított el. Utólag több forrás bizonyította, hogy Csehszlovákia meggyengítésén fáradozott. Hlinkaék elhagyták a csehszlovák kormányt. Hitler felemelkedésével, új szövetséges után kutatva felvették szlovák politikusok Németországgal a kapcsolatot, mint egyetlen út s egyetlen lehetőség a független Szlovákiához. Még mielőtt a Gergő tovább menne, vizsgáljuk meg Hlinka ideológiáját. Az ő politikai gondolkodása a két világháború között egyáltalán nem volt egyedi, sőt nagyon is népszerű. A korszellemnek köszönhetően a legtöbb katolikus pap, ahogy Hlinka is, nagyon hasonlóan gondolkodott. Magyar példaként a keresztény szocialista pap és filozófus Prohászka Ottokárt érdemes megemlíteni. A Hlinka által is képviselt nemzeti, keresztény és szocialista korszellem gyökerét az első világháború utáni határvitákat követően kell keresni,
a nacionalizmus fellendülésével. 1914-től minden a nacionalizmus és vagy a patriotizmus köré kezdett felépülni, még a szocializmusok is, legyen az marxi vagy nem marxi, hiszen a szocialista eszmék a nagy háború alatt és után szintén nagyon népszerűvé váltak Európában. Így tehát nem meglepő az, hogy a korszellemet a szocializmus és a nacionalizmus keverése határozta meg. Kelet és a nyugat között azonban volt egy nagyon fontos eltérés, hogy míg keleten a feudalizmust a kommunizmus eszméje váltotta, így a keresztény és minden más vallásos gondolkodást igyekeztek gyökeresen megszüntetni, addig nyugaton, ahol a feudalizmust a kapitalizmus váltotta a 19. században, a kereszténység igencsak erős, ellenálló világnézet maradt. Hiszen általánosságban a korszellem miatt a keresztények és a szocialisták is a kapitalista gondolkodást a zsidó gondolkozással azonosították, a nacionalizmus terjedésével pedig az antiszemitizmusra egyébként rátett még egy lapáttal a nacionalizmus és a patriotizmus legnagyobb ellensége, a kozmopolitizmus, amit szintén a zsidó gondolkodással hoztak párhuzamba. A Hlinka-féle politikai gondolkodás főleg a német nemzeti szocializmusra hajazott, ami etnikai alapon különböztette meg a zsidóságot. Ugyanakkor a legtöbb klerikál fasiszta nem antiszemita vagy aszemita volt, hanem antijudaista, tehát nem etnikai, hanem vallási alapon ítélték el a zsidóságot. Hlinka pedig ezzel ellentétben nem vallás alapján ítélte meg a zsidóságot, hanem az úgynevezett zsidó gondolkodásmód alapján, Hitlerékhez hasonlóan. Főként az utolsó éveiben közeledett nagyon a nemzeti szocializmus irányába. Nos, Hlinka keresztény szlovák nemzeti szocializmusát nem meglepő módon meghatározta a kommunizmus ellenesség, hiszen a marxi kommunizmus az akkori katolicizmus által megvetett felvilágosodást és a francia forradalmat is éltette, melyek a katolikus egyház tekintélyének leépítését alapozta meg hosszú távon. Nem mellesleg Hlinka a marxizmust egy zsidó politikai stratégiának tartotta, aminek célja a keresztény rend elpusztítása. Tulajdonképpen a zsidó kifejezést mindenre használta, ami nem keresztény, így nagyjából a pogány vagy a bibliai görög szinonimájává vált. Olyannyira megvetette azokat a doktrínákat vagy tanokat, amelyek nem a katolicizmusra épülnek, hogy legszívesebben mindet betiltatta volna, tehát kizárólagos alapon a katolicizmust fogadta el, a vallásszabadságot és a vallási türelmet a tűzzel való játéknak ítélte meg a katolikus anyaszenthegyház vonatkozásában. Ezek mellett mélységesen antidemokrata volt és etatista, tehát az állam iránt mély tiszteletet érzett, hiszen Hippói Ágoston teológus tanítása szerint, illetve Pál apostol szerint is, az államot vezető személy Isten akaratából uralkodik, így egy vezető megkérdőjelezése Isten bírálatát jelentette. Tehát az uralkodó egyszemélyi döntése szent, míg a demokrácia emberközpontú és istentelen. Itt kanyarodunk hát rá József Tiso karrierjére, kinek egyre csak felfele ívelő politikai pályája Andrej Hlinka 1938. augusztusi halála után kezdett szárnyalásba. Tiso is földműves családba született, s szintén a papi hivatást választotta. Politikai pályáját 1919-től kezdi meg az újjáalakult szlovák néppártban, s a szamár létrán egyre csak halad felfelé. A 30-as évek második felére az akkor már ő általa vezetett HSLS, vagy a Hlinka szlovák néppártját igyekezett a Führer eszmeiségének mintájára formálni. 1936-ban így fogalmazott: egy nemzet, egy párt, egy vezér, hogy minden erő egyesüljön az egyetlen nemzet szolgálatában. Tulajdonképpen ez Hitler Ein Volk, Ein Reich, Ein Führer mottójának lemásolása. Érdemes azonban azt is megjegyeznem, hogy Hlinka haláláig Tiso nem tartozott a szélsőségesen németbarát blogba, a Stuka, Ferdinand Durkanski és Alexander Sanyó Mach platformja volt. Mivel az 1938-as Csehszlovákián belüli szlovák választásokat jócskán elvesztették, ezért ekkortájt külsődlegesen békés jelszavakat hangoztattak látszatra a csehszlovák egység mellett. Hitler ugyanis elfoglalja ez évben Ausztriát, és nyíltan bejelentette a Csehszlovákiához tartozó Szudéta földre igényét. Külpolitikailag Tiso csak a németek felé nyitott, kivételes eset volt 1938 májusa, amikor a Budapesten megrendezett eukarisztikus világkongresszust kihasználva titkos politikai tárgyalásokat folytatott a magyarokkal.
1938. szeptember 29-én megköttetett a Müncheni Egyezmény, a németek, az olaszok, a franciák és a britek megegyeztek Csehszlovákia feldarabolásáról, mely a szudéta németek Németországhoz való csatlakozását jelentette. Majd Lengyelország megszállja Teschent. Kárpátalja pedig autonómiát kapott Csehszlovákián belül. Tiszó, mint a szlovákok vezető alakja, 1938. október 7-én elérte a Zsolnai Egyezmény célját. Csehszlovákián belüli autonómiát kaptak Tiszó vezetésével, amit Szlovenská krajinának, avagy szlovák vidéknek neveztek. És ezután a szlovák autonóm vezetés egyik első dolga a bécsi döntés elfogadása volt, ugyanis természetesen a felosztás kérdésében a Magyar Királyság is tárgyalt, tárgyalások alatt egyébként Ipolyságot már megkaptuk, majd 1938. november 2-án az első bécsi döntésben a felvidék egy részét is. E területeknek egyébként 85-90%-a magyar ajkú lakos volt. Az, hogy ez Tiszónak első nagypolitikai tette volt, hát egyértelműen vereségként tudatosult. Pozícióját tehát stabilizálni kellett. Október 7-én felállítja a Klinka-gárdát, fegyveres párthadseregét, mely még 1938. júniusában alakult, az autonómiáig azonban illegálisnak minősült. 2 nappal később betiltja a kommunista pártot, a többi pártot pedig szép lassan beolvasztotta a néppártba, kivéve a németek és az Eszterházy féle még maradék 60 000 100 000 magyart tömörítő pártját. A bécsi döntésekben ratifikálták, hogy ezeket nem lehet betiltani. Politikai szükséghelyzetet hirdettek, erre hivatkozva korlátozták a sajtó és a gyülekezési szabadságot, a cseh hivatalnokokat, értelmiségieket pedig többnyire visszaküldték Prága irányába. No meg persze óriási versenyfutás indult meg Hitler kegyeiért, hogy a későbbiekben, ahogy arra jól számoltak, Csehszlovákia tovább darabolódik, megkaphassa Szlovákia Kárpátalját. Hitler pedig, ahogy azt várták, cselekedett. 1939. februárjában Berlinbe hívatta a szlovák néppárt radikálisan németbarát tagjait, köztük Tukát is, ki egyenesen Mein Führernek szólította őt, s megegyezett vele, hogy Szlovákia kikiáltja a teljes körű függetlenséget Csehországtól. Március elején a szlovák autonóm kormányban, de a néppárton belül is egymás torkának estek a politikusok, bizonyám nem mindenki akart Hitlernek a bábja lenni. Az események azonban gyors lefolyásban történtek ezután. A csehek megelőző lépéseket tettek, úgy értesültek, hogy a szlovákok puccsra készülnek. S március 9-én leváltották Tiszót posztjáról, és cseh katonák vonultak be Pozsonyba, katonai hatalomátvételre készülve, és szlovák nacionalisták százait tartóztatják le. Tiszó Berlinbe menekült. Majd március 14-én visszatér Szlovákiába, közli Hitler álláspontját, s ebből szlovák függetlenség lett, minek élére Tiszó került. Mindeközben pedig 1939. március 15-én a német Wehrmacht bevonult Prágába, s még ezen a napon felállították a Csehmorva protektorátust, Hitler harmadik birodalmának a részeként. No de Tiszó megkapta el Kárpátalját. Horthy Miklós gyorsabb volt, s március 15 és 18 között a kárpáti Szics magyar ellenes atrocitásait casus belliként kihasználva elfoglalja Kárpátalját. A kárpáti Szics nem csak ukránoknak jött létre, sőt, mivel Kárpátalján az ukrán identitás helyett ekkor még a ruszin dominált, ezért inkább őket várták soraikba, azok azonban inkább a magyarok mellett álltak, ezért elsősorban nem helyiek, hanem kelet-galíciai ukrán OUN fegyveresek képezték a kárpáti Szics elitebb gárdáját. Akárhogyan is, a kárpátaljai határt úgy húzták meg, hogy sem Tiszónak, sem Horthynak nem tetszett. S így 1939. március 23-án kirobbant a magyar-szlovák kisháború. Határincidensek már az első bécsi döntés óta voltak, ez itt viszont nyílt háború volt. Végül április 4-én sikerült a béke asztalához ülnie a két félnek, hát minden bizonnyal Hitler és Mussolini erős unszolására. A magyarok megkapták Kárpátalja maradék részét is, s noha jóval nagyobb területet kívántak elfoglalni Szlovákia területéből, a magyarok számára így is kedvező volt a határmódosítás. Itt álljunk is meg egy kis időre, és boncolgassuk Tiszó ideológiáját. Vajon nemzeti szocialista volt?
Ahogy mondtam, Hlinkánál a katolikus papok körében népszerű volt a fasizmus és a keresztény szocializmus is. Tiso pedig szintén erős katolikus hitű pap volt, de valamivel mérsékeltebb Hlinkánál. Ő eleinte inkább mondható keresztény szocialistának, mint sem fasisztának, de végül az utóbbi útján haladt tovább. Tiso egyébként nem volt nemzeti szocialista, sőt, igyekezett elhatárolódni Hitler ideológiájától, és saját politika és gazdaság elméletet óhajtott kidolgozni a portugál Salazarhoz vagy az osztrák Dollfusshoz hasonlóan. Természetesen antidemokrata és krisztusi alapon, a katolicizmus szociális tanításai mentén. Tiso nacionalista gondolatait pedig az mutatja, hogy mindenáron küzdött azért, hogy Szlovákia független állam lehessen, éppen ezért döntött a Magyarország és Németország felé közeledés mellett, hiszen Csehszlovákiában, pontosabban a Felvidéken számolnia kellett a magyar és német lakossággal is, akiket nem fordíthatott maga ellen. És hogy antiszemita volt-e Tiso? Szálasi Ferenchez hasonlóan aszemita volt, ami azt jelenti, hogy a zsidókat inkább telepítette volna ki, mint sem gyilkolta volna meg, de a német nyomás miatt ez nem így alakult. Egyébként Hlinkával ellentétben ő nem faji alapon különböztette meg a zsidókat, hanem vallási alapon, a magyar keresztény szocialistához, Prohászka Ottokárhoz hasonlóan, így a megkeresztelkedett zsidókat kereszténynek tekintette, amely újdonsült keresztények egy ideig a zsidó bélyeg alóli mentességet élvezhették, egészen addig, míg egy újabb német nyomásra 1944-től ezt meg nem változtatták, így végül a megkeresztelkedett zsidók is zsidóknak számítottak. A szlovák köztársaság időszámítása megkezdődhetett, ami lényegében Hitler bábállama volt. Az országot Németország mintájára formálták át. Német tanácsadók, Németországba rendelt szlovák politikai vezetők, zsidó törvények, zsidók elleni atrocitások. Majd a második világháborúban Szlovákia szorosan a németek oldalán maradt, no nem mintha lett volna bábállamként egyéb választása. A lengyelek ellen is hadba vonultak 1939-ben mintegy 50 000 katonával, s a Wehrmachttal közösen elfoglalják Zakopanét és Javorinát. Szeptember 16-án leállítják a hadjáratot és hátrébb vonulnak. A harcokat óriási győzelemként élték meg, s Poprádon látványos katonai parádét tartottak. Hálából Hitler Tisónak adta Lengyelországból az 1920-as határoknak megfelelő területeket. S ahogyan a háború kimenetelét ismerhetjük, 1941-ben Németország megtámadja a Szovjetuniót, a szlovákok itt is hadba vonultak a németek mellett. 1944. augusztus 20-án a közeledő szovjet hadsereg hírére kitör a szlovák nemzeti felkelés, melyet partizánok és a szövetségesekhez átállni kívánó szlovák katonatisztek hatására az úgynevezett első csehszlovák hadsereg robbantott ki. Ferdinánd Csatlos szlovák hadügyminiszter is támogatásáról biztosította a felkelőket, azonban elárulta őket, s ő maga hívta be egyébként a németeket, akik megszállták az országot, s noha Tiso és a Hlinka-gárda támogatásáról biztosította a Führert, az ő hatalma ekkor már annyi sem volt, mint a bábállama élén, Tiso pusztán formalitásként maradt az élen. Sztálin pedig, ahogyan azt a varsói felkelésnél a lengyel nemzeti felkelőkkel tette, nem segített a szlovákoknak sem. Nem voltak számára eléggé kommunisták. Hónapokkal később, 1944. október 6-án indította meg a szovjet hadsereg offenzíváját a Felvidéken. 1945. márciusára a terület fele már szovjet kézen volt. Tiso bábállamának teljes elfoglalására azonban csak 1945. április 30-án került sor. József Tiso Bajorországba menekül, ahol az amerikaiak fogják el, majd kiadják Csehszlovákiának, 1947-ben pedig halálra ítélik, majd kivégzi. Wojciech Tukát 1946-ban kivégzik. 1948. februárjában Csehszlovákia a kommunista párt uralma alá, és ezáltal a Szovjetunió érdekszférájába került egészen 1989-ig. 1993. január 1-én létrejön Szlovákia.